könyörület és az imádás mély érzése. Szemembe könnyűl, lehajtanám fejemet, de a kereszt vonz, késztet, hogy nézzek rá. Mit adtunk neked, Uram, kit szeretnünk és imádnunk kellett volna? Eljöttél, s barlangba szorultál. Körülnéztél, s Egyiptomba futottál. Áruhában járó faragó ágy voltál. Egyszer indultunk pálmaágakkal eléd, s te sírtál. Egyszer bíztad magad ránk, mi Barabást választottuk. Egyszer akartunk koszorút kötni neked, és tövisből kötöttük. Egy arcképedet vettük, s az egyszer hógó arca maradt ránk. Egyszer kértél inni, mi ecetet nyújtottunk. Ó, ki hitte volna, hogy ez legyen köztünk sorsod, hogy ilyen legyen utad. És most függsz itt, mint megfagyott imádság, mint megkövült, kiáltó szó. Kitárt karokkal, nyílt ajakkal kiáltasz irgalomért. Nagy, szent az Úr, ki önfiának sem kegyelmezett. Míg rémséges bőségben hirdeti ezt a kereszt. Emberek, féljétek az Istent, szeressétek Krisztust. Ő felétek kiált a végkimerülésig. Ha valamikor, hát ma halljátok meg, lelkek. Oh,
Uram, szemed elé tárjuk a bűneinket, és összehasonlítjuk ránk megcsapásaiddal. Ha nézzük a rosszat, amit elkövettünk, keveset bűnhődtünk, többet érdemeltünk. Súlyos volt bukásunk, enyhe napolásunk. Érezzük vétkünk büntetését, és mégis mindig gonoszul vétkezünk. Ostorod alatt görnyedünk és megtörünk, gonoszságunk azért mégis a régi marad. Lelkünk sír, gyötrődik, de a nyakunk meg nem hajlik. Csupa fájdalom, sóhajtozás az életünk, tetteinkben még sincsen javulás. Ha versz, nem javulunk, ha bosszút állsz, nem fog rajtunk. Mikor fenyítesz, megvalljuk a bűneinket, látogatásod után azonban felejtjük könnyeinket. Ígérünk, fogadkozunk, ha ránk emeled a kezed, szavunknak nem állunk, ha megszűnik sújtó ostorod. Ha sújtasz, kolduljuk irgalmadat, ha irgalmaztál, ingereljük a haragodat. Előtted állunk, íme, bűnbánó bűnösök, és kérjük irgalmadat. Jogosan vetsz kárhozatra, ha meg nem bocsájtasz. Érdemünk nélkül is add meg, amit tőled kérünk, irgalmas Isten, és ne bánj velünk bűnünk szerint, ne fizess nekünk gonoszságunk szerint. Úristen, akit a bűn bánt, és a bűnbánat kiengeszted, könyörülj a bűnös lelkemen, gyógyíts meg sebeit, és old fel bűncseit. Adj őszinte bánatot lelkemnek, bánat könnyeket szemeimnek.
Jézus alázatba és szenvedésbe öltözve eleget tesz bűneinkért, mélyebben fölfogva a bűneimért. Aki ezt megérti, sírni kezd, aki elindul nyomában, nem győzi tisztára mosni lelkét. Jézus keresztje előtt érdelek, vérének csepenését hallgatom. Mindent kínja lelkemre borul. Megnyitja ajkait és kérdi. Ember, mit tettél? És öntudatom feleli az egész világnak kiáltja. Vétkeztem. Bűneimet senkivel meg nem oszthatom. Értük mások könnyeit föl nem ajánlhatom. Hisz úgy állok itt, mintha az egész világban egyedül volnék, mintha nem volna anyám, apám, barátom. Valóban ez most szóba sem kerül meg, hiszen nekem magamnak kell bűnbánatot tartani. egymás mellett élni. Ha ajtunkra többé nem jönne a megbocsátás szava. Ha hibázónak nem nyújtanak senki sem békejogot. Ha a bűnös egész éltén át magán viselné a vád bélyegét, és soha senki nem venné le róla. Ha egyedül kellene küzdenem az elhibázott életemmel, és nem remélhetném, hogy valamikor, valaki által elnyerem a megbocsátást. Ha a megbocsátásnál erősebb volna a bosszú, az elítélés. Ha a remény helyett a reménytelenség és meghasonlás hódítana. Hogyan tudnánk túlélni, ha Isten a bűnös halálát akarná, és nem az, hogy megtérjen és éljen. Megváltottad a
Bűnben születtem. Ha jogról van szó, nincs a kegyelemre nagyobb jogom senkinél. Örvényből, poklokból emel, hív minket Jézus megváltó szeretete. Ha az Úr nem könyörül rajtunk, mivé lettünk volna? Azért karoljuk át a keresztet, bűnösök és szentek. Nem szentek, itt nincsenek szentek. A kereszt alatt a ragyogó szentek is mind elkárhozandó lelkek. Csak az ő kegyelméből lettek szentek, lettek bűnbánó, szerető lelkek. A kereszt alatt megszállja őket is méltatlanságok érzete. Nem találják helyüket. Mindnyájan lelkek vagyunk, kikhez lehajolt a keresztre feszítettnek kegyelme, s fölemelt minket. Ha az Úr nem könyörül rajtunk, ha az Úr végtelen szeretete nem nyilvánul meg rajtunk, mivé lettünk volna? Ezt mondja Jézus, mezítelenül születtem, hogy le tudj mondani önmagadról. Szegényen születtem, hogy megtalálhass bennem a gazdagságot. Kicsinek születtem, hogy te se akarj uralkodni másokon. Istállóban születtem, hogy megtanulj tisztelni minden helyet. Barlangban születtem, hogy minden jó akaratú ember hozzám közeledhessen. Ijesztően gyengének születtem, hogy te soha ne félj tőlem. Fegyver nélkül születtem, hogy bízhass jóságomban. Szeretetből születtem, hogy soha se kételkedj szeretetemben. Ének idején születtem, hogy elhidd, minden földi valóságot képes vagyok megvilágosítani. Emberként születtem, hogy sohasem szégyeld magad azért, ami vagy. Mária fiaként születtem, hogy neked is legyen édesanyád. József fogadott fiaként születtem, hogy megértsd, az igazi apa az, aki védelmet és szeretetet ad.
Egyszerűségben születtem, hogy te se legyél bonyolult. Megalázottan születtem, hogy képes légy fölülmúlni magadban a kevésséget. Elrejtve születtem, hogy képes légy elkerülni minden önmutogatást. Gyermekként születtem, hogy megtanulj te is nyíltan, bizalommal telinek lenni, mint a gyermek. Te érted születtem, hogy mindnyájan együtt éressünk vissza az atyai házba. Az élet oly nehéz, sokszor úgy érzem én, nincs erőm tovább menni már. Az ellennél kemény, az életben mégis a súlya, nincs elég már. Ilyenkor hozzád jövök, te megértesz engemet, és tudom azt, hogy veled győzhetek. Mert állé a kereszt, ott ahol rám, ha megfáradok, oda megyek én. Mi olyan nehéz nekem, új erővel indulok a cél felé. Állé a kereszt, folyjon rád a vér, jöjj te is, ha megfáradt életed. Jézus nem beteg, szeret téged ő, érted van, hogy életed legyen. Ő vár rád, ad néki életed, ő megbocsát, és elveszi minden bűnödet. Ha meghallod hangját, ott a szíved lennék, válaszol az életedon végig. Mert állé a kereszt, fogd a Golgotán, ha megfáradok, oda megyek én. Teszem el, mi olyan nehéz nekem, új erővel indulok a cél felé. Mert állé a kereszt, folyjon rád a vér, jöjj te is, ha megfáradt életed. Jézus nem beteg, szeret téged ő, érted van, hogy életed legyen. Érted van, hogy életed legyen. És ereje mély szent titok. Megölte szívét, kiöntötte utolsó csepp vérét. Eltelt vele az ég, a föld, de kiváltképp az egyház oltárán áll e szent vér, grárkelyhe. Csak egy cseppet, Uram, csak egy cseppet. Ez a tüzes vér, ez a véres tűz, kiégett, mérget, kint, bűnt, halált. Ez az amatos csepp megtermékenyít örök tavaszt. Ez az édes vér szomjatolt. Homlokunkon királyi kenet. Kitér előle a bosszú, és az öldökölés angyala. Ajkor ez a vér, isteni édesség és örök mosoly. Szívben hősök vére. Mi volnék nélküled, édes isteni vér?
Mikor gyónni megyek, evérben mosom meg lelkemet. Mikor áldozom, ezt veszem, s arcomon piroslik tüze. Szól állandóan, de meg sem halljuk, mert zaj vesz körül bennünket, és várja az igent, és mi harsogjuk a nemet. Mi ez? Ez a bűn. Ha Isten több gyermeket akar egy családban, de csak egyet, vagy egyet sem vállalnak a házastársak. Ha az Isten káromkodás és trágárságmentes beszédet akar, de az emberek szája mégis szemetes ufa. Ha az Isten tiszta égéseket akar, de azon már tisztani másnak odadobták testüket, mielőtt a választott egyetlen megjutalmazhatnák vele. Ha az Isten hűséget kíván, de férjet, feleséget, boldog-boldogtalannak összeállva csalják meg egymást. Ha az Isten a javak igazságos elosztását akarja, de az emberek harácsolnak, szereznek, sikkasztanak, lopnak, rabolnak. Ha az Isten azt kívánja, igazak legyünk, az emberek átáznak egymást. Hazudnak maguknak is, az Istennek is hazudnak. Ha takargatni akarják szenvedéseiket, hazudnak, ha előnyös, hazudnak, ha félnek. Minden ellenkezés Isten akaratával egy-egy bűn, egy-egy visszahúzó erő. Mennyi ilyen van az életünkben, és mégis sok ember alig talál bűnt, amikor végre gyónásra szánja rá magát.
Szenvedésével sokakat megigazultá tesz, mivel gonoszságainkat magára vállalta. Majd, ha véget ér testének szenvedése, majd, ha véget ér lelkének gyötrelme, látni fogja a világosságot, ó asszony, akit a te méhed szült erre a földre. Visszafogadtalak örökre, nagy
gonoszságok kísértettek körülöttem. De Uram, hiszek irgalmazom, melynek isteni tüzében elhamvadnak a legnagyobb gonosz tettek is. Határtalanul, megfizethetetlenül tartozom neked, aki szerettél engem, mielőtt lettem. Aki tárt karokkal jöttél elém a szent keresztségben, aki nem küldtél kárhozatba bűneimben, hanem eljöttél, és életedet adtad barátaidért, érted? Téged kell engesztelnem, az irgalmas szívet, aki szeretettel hajolt fölém, s könyörgött értem, amíg én bántalmaztam. A te dobogó Isten szíved megvásárolt engem az örökké valóságban. Ki mer bátortalan lenni, ki fél az elhagyottságtól, amikor Isten vérző keze nyúl feléje, a hulló tüzes cseppek a szívünkre vetkezik. Megváltottak. Ez az átvert kéz erősebb minden kéznél. Ezek a zúzott ízszálak engem minden köteléknél erősebben kötöznek Isten oszlopaihoz, elszikraznak Isten járnával.
Hiszítek, értetek vérző sebeim, Érintsétek szegekkel átvett kezeim. Higgyetek, hisz láthatok, kik nem látnak, de hisznek, igazán boldogok. Végesség, én vagyok. Itt rólam jövetőtek, valóra várt, harmadnapra az élet legyőzte a halált. Megváltottam, véghez vittem atyám agatát. Végesség, ne féljetek, lelkem dolog bennetek, amint az Atya küldött engem, úgy küldlek és titeket. Örömmel hirdessétek, élek, menjetek nevemben, s én megálltom küldetésnek. Végesség, az Úr vagyok. Végesség, ne féljetek, én vagyok, veletek. Nézzétek, értetek érző sebeim, érintsétek szegekkel átvett kezeim. Higgyetek, hisz láthatok, kik nem látnak, de hisznek, igazán boldogok. Végesség, én vagyok. Végesség, ne féljetek, lángoló, lelkem dobog bennetek. Az Atya küldött engem, úgy küldlek én is titeket. Örömmel hirdessétek, élek, menjetek nevemben, én megállom küldetésnek. Végesség, az Úr vagyok. Végesség, az Úr vagyok. Köszönjük szépen kórusnak a ünnepre való felkészítő műsorát, és kívánok mindannyiuk életére Isten gazdag áldását, mind életükre, mind a további szolgálatukra. Kedves testvéreknek pedig kívánok a húsvét ünnepére méltó készülődést. Hirdetem a kedves testvéreknek és kórus tagjainak, hogy a gyülekezeti teremben Isten tisztelet után lesz egy kis szeretett vendégség, amire minden kedves testvérünket hívunk és várunk. Isten tiszteletünk